Hol? Mi a... Ja, az az árnyékom! Ó, de hülye vagyok! Ott vannak, te vaksi! Ne! Hol? Hallod nekem? Ez klip. Klip. Ready. Yeah. És megint az, hogy missing controller, bozd meg, hát ilyen nem létezik már, na. Hogy gyerekek, most itt láthassátok, hogy kikreselt a István. Na figyeld, megmutassam az aimbot taktikát. Na. Figyeld, itt megyek és ellőlek. Mondom, ellőlek. És ez no-scope volt, eskü no-scope volt, hallod, klip. Hú, de megijedtem. Kam 3-ba volt. De várjál, de most mondd meg, így Freddy lenyomta azt a rohadt izét, és utána megfogta, és utána beitta a láthatatlan potion-t. Ez mi? De ez mi? No. Amúgy, hogyha észre... Hoppá. Könnyű. Azt gondolja a stream, hogy igazából... És ennyi. Érted? De utána meg szó szerint a PS... Ez. De... Ez... De... Hogy? Miért? Time finishing-et nyomni. Azt hogy elted? Erről nem szeretnék egy véleményt. Na, mutatom a metód. Nem biztos, ha nem baszom el. Nem működik a... Nem vettem föl. Légy, legyen jó, legyen jó. Klip.